Sziasztok, én Norbi vagyok, ez pedig itt a Need for Speed Underground 2, és akkor folytatom ezt a mentést, ahol abba hagytam. Keresek valami versenyt. Nem tudom, a váltós versenyt csinálja, mert most nem tudom, hogy melyik a váltó billentyű. Remélem most egy kicsit azért jobban fogok vezetni, mint az előző alkalommal. Fordulj. Ja igen, ez a váltós verseny. Azt hiszem, igen. Ez az. Remélem a W-vel meg az S-sel kell váltani, mert ha nem, az ciki. Már mind a számomra. Na. Restart. Hé, hiszen váltok. Nem akarok veszteni. Menj! Veszteni fogok. Ez szégyen. Aha. Ez közel volt. Nem akarok veszteni. Ott a csík. Jó, újra. Na, még egy 20-szor megpróbálom, jó? Most remélem sikerülni fog, mert most ott volt a kezem a váltónál. Tehát ez igen megy, ez a zöld autó itt előttem. Ne! Menj előrem! Ó, figyelj! Akkor átmenjünk ide. Most meg a piros van elől. Go! Menj! Nem akarok veszteni! Uah. Hát ilyen nincs. Más autóval már 20-szor sikerült volna, de ezzel nem. Menjél már! Most sikerülni fog? Ez az! Vigyázz! Ez az, most megy mind a hallod. Végre! Légy sikerülj! Ó! Na, ez közel volt, de tényleg ilyen hajszálon se. Szerintem. Voltak olyanok régen, hogy mentem, és akkor buf, kifordult elém az autó. Pont. Na végre nyertem. Azóta 2 Honda Civic, meg egy Toyota Corolla. Így tényleg le kellett volna magyarosítani ezt a játékot. Mindegy. Mentünk, ja. Mert jó lenne valami turbo rá, és hát angolul nem vagyok a angolból. El kéne menni a garázsba. Angolból nem vagyok a legjobb. Mivel nem azt tanulok, hanem ich spreche Deutsch. Németet tanulok. De abból se vagyok a legjobb. Szóval júj, kanyar. Na, most jó kanyarodott. Kéne egy olyan sárga autóval versenyezni, mert azt is lehet. Azt hiszem. Ki van tűzve egy zászló, és akkor addig el kell menni. Most már van 550 pénzem. Na, utolérem azt az autót, és versenyzek vele, megpróbálom. Jó? Azt hiszem, hogy meg még több pénzt lehet nyerni. Na, mivel kell? Enterre? Aztán merre kell mennem? Jaj, tényleg ez ilyen utána kell menni, meg ilyen hülyeségek. Ójjaj.
Légy, menj. Szavasz. Most az a zöldcsík, még addig kell mennem előtte, még az a zöldcsík föl nem telik, és akkor én győzök. Úgy látom, neki ment egy autónak, ez most jó esély. Számomra. Győztem. Kaptam 100... Oh. Kaptam 100 dolcsit. Jó van, ügyes vagy. Na. Hülye taxi. Mazda. Nemrég olvastam Redstone-nak a kommentjét, hogy folytassam, ezért vettem a bátorságot és folytatom. Remélem másnak is fog tetszeni. Mi van, öcsém? Nem versenyzek veled is. Most megyek a garázsba. Nem akarom, hogy nagyon kikapjál. Na jó. Te akartad. Ő akarta. Én most meg győzök ellene. Uff, táblát is leviszem. Most lenne egy jó autó, amit kicsesznék vele itt a kereszteződésekbe, de ez olyan szarul kanyarodik egyszerűen, hogy menj neki az autóknak, létszi. Egyiknek sem mennek ki. Na, ez ügyesebb, mint az előző, ezzel el leszek. Létszi, te... Hát ez nem jött össze. Ne. Nem lehet itt valamelyik gombbal hátra nézni? Nem. Nem, neki ment a korlátnak. Na, van még taxinak, menj neki. Jó van, egyiknek se, azért se. Na, ezt a kanyart szépen bevettem. Taxi. Abba sem ment bele. Jaj, Istenem. Menj bele. Na, mindjárt győzök. Mindjárt vége az útnak. Júj, mit csináltam? Bakker. Jó van, bezeg, az beveszi a kanyart. De nem akarok pénzt veszíteni. De persze. Sírni fogok. Nem lehet még gyorsan visszamenni Explorer módban, ne veszítsek? Idióta. Kap be. Nem. Pénzt fogok veszíteni. Elveszítem azt a 100 dolcsit. Buff, jó van, kész. Még annak is neki megyek, jó van. Most veszítettem pénzt, ja, 100-at. Aj, Istenem. De azt hittem, hogyha tovább megyek, akkor nekem lesz, mert én elhagytam őt. Hát, de ezek szerint nem. Ezek szerint követnem kell. Mindegy, kaptam 50 dolcsit vigazdéként. Kíváncsi vagyok, hogy tudok-e valami tuningot csinálni ezen a kocsin a garázsban, mert jó lenne. Ráfér. Szegény még autó, még mindig ilyen csupasz. Pucér, bakker, pucér. Oly. Nem bírják a gumik. Hát ezen nem Michelin van, nem Michelin mester, ez Norbi mester, te. Meg itt, van. Visszavonom a Norbi mester szót. Jött Michelin mester és fölvértezte az autókat. És jött Norbi mester és tönkretette. Nem is úgy álltam be, aztán mégis úgy indult el. Nem is. Change parts, ez mi? Change, performance, change. Ez mi? Ezek a lökhárítok, meg ilyenek. Foly, még így se tudok semmit. Jó van, suspension, semmi. Szólj! Itt is szintet kéne lépnem, vagy mi? De csak az az autón van. Performance tuning. Nem. Azt nem. Weave rewards, ez mi? Save. Back to my menu. Na még egy verseny, aztán cső. Aztán cső. Ami ezt a videókonvertálom, ezt jobban lekonvertálja, mint a... Minecraft. Ott. Már 9 percnél tartok. Akkor valószínűleg hogy nem lesz több verseny most. Nincs itt térkép. Menj el oda, vezess el oda. Hol vagy? Melyik a legközelebbi? Ez a zöld vagyok én?
Messze van az összes. Ó, mentek egyet, az csaj. Csak akar volt kijönnöm, ugye? Figyelj, Elhiszitek, hogy most így álltam be, és akkor is úgy fog bemenni, nézzétek. Na, figyeld, kicsit az egész. Kicsit az egész, ja. Na, szóval... Na, mi a túró? Köszönöm, hogy megnézted.